Sziasztok, Pip vagyok, és ez pedig a Horror Bírod podcast. Hát az a helyzet, hogy ez az epizód egy olyan filmről szól, amiről már jóval korábban kellett volna, hogy csinálják contentet, csak úgy alakult az életem, hogy amikor láttam moziba, akkor egyből nem tudtam csinálni róla contentet, utána meg teltek a hetek, és koptak az emlékek, nem voltam túl felkészült, és nem jegyzeteltem ott a film után egyből a gondolataimat, és így, hát mondom, akkor ebből nem lesz content, pedig hát a Cory Barker és az ő karrierje, meg az ő művei különleges helyet foglalnak el a pici szívemben. Aztán arra jutottam, hogy hát nehogy már pont az Obsessionből ne legyen content, úgyhogy fogtam, kijött már ugye fizikai kiadványon is, meg mindenhol, Vodon, szépen levittem, és akkor megnéztem még egyszer, biztos a ziher. Úgyhogy most legyen szó az Obsessionről, ami az idei év egyik legnagyobb ilyen horror csemegéje, vagy ilyen meglepetése, mondjuk így, kb. Szóval mi is ez az Obsession? Van egy Cory Barker-es epizódom direkt azért, hogy erre a filmre felkészítse a tisztelt nagy érdeműt, mert hogy nem is részletezem, hallgassátok meg azt az epizódot. Lényeg az, hogy ez az egyik korábbi kisfilmjének a nagy filmesítésére kapott lehetőség helyett készült ez a film, mert akkor a fejében volt ez a koncepció 2-3 éve körülbelül, és megkeresték, hogy hát akkor volt a The Chair című film, rövid film, azt tolja ki, kapnak rá lóvét, és akkor lehet megcsinálni. Ő meg fölpicselte nekik, hogy hát fiú gyerekek, oké, köszi, de van egy ilyen is, nem kell? És hát azt mondták, hogy de kell. És hát milyen jó, hogy kellett, kapott is $1 millió rá, és csinált belőle, ha jól tudom, a legutóbbi állás szerint $470 millió. Egy darab millióból 470 milliót. Azt hiszem, hogy így hívják az abszolút sikert, mind kritikailag is egyébként mindenki szereti, végre egy kis frissesség a palettán, ugyanúgy, ahogy a Backrooms is jót ment, az majd maximum egy darált-húsba fog belekerülni, önálló epizódot nem kap, de a lényeg az, hogy tök jó egy picit, tehát látszik, hogy azért nem hat meg a kreativitás Hollywoodba, csak könnyebb, nagy pénzből már meglévő valamikre támaszkodva csinálni valamit kisebb szívvel, mint hogy kreativitással, kis pénzzel, nagy szívvel maradandót alkotni. És itt Cory Barker is kedves csapata ezt megtette. Na de miről is van szó? Ezt is mondtam a korábbi Cory Barker-es epizódban, de van egy, azt hiszem Short Story Monkey Paw címmel, talán a 20-as évekből, vagy valami ilyesmi rémlik, ami arról szól, hogy ugye ez a kívánságos, de így kívánhatsz egyet, de ugye az a kívánság az akkor falig megy, tehát az ilyen radikálisan váltódik meg, és itt ugye erre épít a film itt is, mert hogy ugye arról szól, hogy van a főszereplőnk Bear, aki a nyitó jelenetben egy barátjának gyakorolja azt, hogy az ő szíve választottjának mit fog mondani, és hát meghalljuk az érzéseit, hogy hát ő totál csuma fülig szerelmes, és hát ezt így valahogy így ki kéne fejeznie. Aki választottja egyébként, Nikki, ő meg ilyen barátként, tehát ők most ilyen barátok, és Barry így ezt nem tudja eldönteni, hogy akkor mi legyen. Elveszít egy, nem is tudom, nyakláncot, vagy valami ilyesmit. Azt mondom, Nikki, a lényeg az, hogy bemegy egy ilyen ezotérikus boltba, ahol van ez a kívánságfűz nevezetű, hát ilyen játékszerűség, vesz egyet, ez a One Wish Willow, hogy ha eltöröd, és kívánsz egyet, akkor az valóra válik. Hát természetesen ki hinné el ezt. Ő vesz egyet, és egy kétségbe esett és pofára esett pillanatban, amikor megint nem volt képes lépni a Nikkivel való kapcsolatának a mélyítése iránt, kitalálja, hogy akkor jó, akkor most eltöri, és már ott abban a pillanatban furcsaságok kezdődnek, de még annyira nem gyanús. Aztán, ahogy haladunk előre, hát egyre inkább kezdenek a dolgok eldurvulni, és egyre radikálisabbá válni, és hát itt vagyunk a történetnél, szerintem itt így abba is hagyhatjuk. Nyilván nem kell agysebésznek lenni hozzá, hogy kitaláljuk, hogy ezek az eldurvulós dolgok, ezek mindent megmérgeznek, és egy csúnya végjátékhoz vezetnek, de a menet közben se lesz szép. De hogy most magáról a filmről néhány szót engedjetek meg, elég hosszú listát írtam. Sokat gondolkoztam a filmen, pláne így kétszer is megnéztem rövid időn belül.
hál' Istennek van min gondolkozni. Az első, ami eszembe jutott és leírtam, az az, hogy ez a végletek filmje. Tehát vagy csend van, és csak ilyen duruzsolás, meg az atmoszféra zaj, vagy pedig üvöltés van. És ugyanez igaz egyébként a jelenetek beállítására is. Tehát, hogy vagy vicces, skés, vagy komor. Vagy romantikus, vagy elmebeteg. És ezek a végletek, ezek így gyakorlatilag így csapkodnak át balról jobbra, jobbról balra folyamatosan, és ez így tök jól pumpálja az egészet konkrétan. És amit én nagyon szeretek, én is kacérkodok ilyen filmkészítői dolgokkal, és én is így írom a dolgaimat, hogy szerintem az tök jó film, amikor a film az igazán a háttérben játszódik, a fókuszon kívül. Tehát ott rétegeződik egy kicsit, hogy ami eléd van rakva, igen, az a felszín, ami tök jól visz végig, meg ilyesmi, de hogyha igazán szemfüles vagy, akkor tudod csak igazán jól kiegészíteni magadnak az egészet. Ehhez természetesen olyan körülmények is kellenek, tehát mit tudom én, például egy moziba vizuálisan, nem mondom, hogy ordító, de azért kicsit jobban észrevehető ilyen jeleket ki tudod szúrni, jobban, mint mondjuk egy laptopon megnézel, vagy pedig ugye az otthoni körülmények meg ugye azt teszik lehetővé, hogy vissza tudod esetleg pörgetni, vagy megállítani, esetleg rázumolni, vagy ilyesmi. Hát vagy pedig ügyesen keresel egy Reddit posztot erről, és ők összefoglalják neked frankon. Ez Obsession, ez tele van ilyenekkel. Tehát tényleg, ez az tipikusan az a film, amire beindul az internet, agyalós kereke, és orba szájba jönnek a konteók, keresik a jeleket, a bújtatott utalásokat, a mindent megvizsgálnak, a mindent kiderítenek, és egyébként nagyon jók is az ilyenek. Például van egy ilyen, nem spoilerezek, egy ilyen macskás párhuzam, ami félelmetesen jól működik egyébként. Nem tudom, hogy ez valide, vagy hogy erről Barker nyilatkozott-e, hogy most akkor ez tényleg igaz-e, vagy csak egyszerűen jól jött ki a lépés, de nekem nagyon fekszik ez az ötlet, és amit még mindenképpen ki szeretnék emelni emellett, nyilván ki mást, mint a Nikit játszó Indy Navarrete, nem tudom, ő nélküle nyilván nem ütne ekkorát a film. Tehát annyira teri találat lett a csaj, tehát szerintem amúgy önmagában nem egy kiemelkedő színésznő, de tudjátok, vannak azok, amikor pont arra a szerepre, pont úgy, pont őt, pont azért, mert így képzeltük el, így néz ki, tehát hogy annyira pont teli találat mindenestől, és akkor még kiderült, hogy ilyen tök jó fej, ilyen szomszédlány feelinges is, nagy gamer egyébként, meg ilyesmi, tehát hogy itt most a csaj köré olyan lore épült, meg streamelget, meg ilyesmi, hogy szerintem ha jól tartja a dolgokat, akkor simán lehet egy ikonikus színésznő. Nem gondolnám, hogy olyan nagyon kiemelkedő, de egy ilyen ikonikus jófej haver. Nekem egyébként a Florence Pugh jutott még eszembe róla, hogy ő is ilyen laza, ilyen tök jó arcnak tűnik. Mondjuk ő szerintem azért jobb színésznő. Na mindegy. De hajrá, kíváncsiak vagyunk a következő munkákra. És az a legkirályabb az egészben, hogy ahogy eljátsza ugye Niki karakterét, hogy ugye van a laza szomszédlány, aki menjünk el kocsmázni, meg kvíz este, meg így, meg úgy beszél vele, meg random oda megy hajléktalanhoz, meg mit tudom én, és akkor hirtelen, amikor megvan ez a kívánságtétel, akkor így gyakorlatilag a saját ellentétévé válik, és ezt ilyen tökre megrázó nézni, hogy gyakorlatilag mennyire leredukálódik a csaj, vagy mennyire rossz neki ez, vagy mennyivel rosszabbá válik ezáltal. Még amit meg akarok említeni mindenképpen, hogy imádtam azt, hogy milyen képarányban forgatták a filmet, vagy hát adták ki, nem tudom, hogy így forgatták-e, vagy csak lekroppolták, de nagyon király szerintem, ez azért is kellett, meg azért is egy plusz jó hangulatfokozó elem, mert ezáltal, tehát ez ilyen olyan képe, nem tudom most hirtelen számosítva, nem írtam le, hogy mi a képarány, meg őszintén szólva, én a 4-3-on, a 16-9-en, a 2-3-on, meg az 1-1-en kívül nem tudom a többit megjegyezni, mert egyszerűen nem hajlandó az agyam rá. Fölismerem, tehát ránézek, látom, hogy melyik az, de nem tudom elmondani számokkal. Tehát ez ami
olyan, mint a 4:3-as, tehát kb. Mint a régi tévés, kockatévés, de egy kicsit talán, várjál csak, szélesebb, azt hiszem. Na mindegy, lényeg az, hogy egyedi, tehát nem szokványos képarány van. Ez a képarány, ez plusz bezártságot adott szerintem magának az egész látványvilágnak, az egész univerzumnak. Egyfajta ilyen kötés, tehát hogy így bezárja a nézőnek a tekintetét, meg a karaktereket is bezárja egy ilyen kisebb kockába, vagy téglalapba, ugyanúgy, mint ahogy a főszereplőnőnket, Nikit köti a kívánsága a helyzethez. Tehát kötésben vagyunk mindannyian. Szóval nekem ez így jött át, és nekem, tehát én tátott száján néztem majdnem végig az egész filmet, főleg a második felét, amikor tudod, hogy szar lesz, és nincs kiút. Tehát nem fogok spoilerezni, én csak annyit mondanék, hogy a téglás jelenet az brutális. Tehát, hogy az annak a kicsúcsosodása volt, amit az előbb elkezdtem mondani, hogy innen már nincs visszaút, tehát a film második felében érzed, tudod, látod, hogy itt szar lesz, itt nagy szar lesz, kérdés, hogy mekkora nagy szar lesz, mennyi embert fog elvinni ez a szar, és hogy mikor fog eldurranni ez az egész. Hát a téglásnál szerintem ott bátran kijelenthetjük, hogy ott az már így az utolsó pont volt, és ott onnan, ott annyira, tehát éreztem, hogy jön valami, de annyira nem számítottam egy ilyen szinten eldurranásra, hogy konkrétan így, mint ahogy most is, hogy nyitva van a szám, és így nem jött ki a levegő, és így csak így ránéztem az asszonyra mellettem, hogy ugyanazt láttuk, hogy ezt most tényleg... Tehát, hogy annyira alapvetően idegen volt az ilyen szintű megnyilvánulás, de mégis érthető, és jókor volt jó helyen, hogy ez atyaig, zseniálisan jó bele volt oda komponálva. És akkor hát igen, innen meg aztán végképp nem volt visszaút a lejtőm. Én kifejezetten sajnáltam Nikit, tehát én úgy gondolom, hogy itt amúgy a Bear volt az igazi gonosz, és köcsög a filmben, igazi önző lúzer, aki a saját akaratgyengeségét próbálta mással megoldatni, ahelyett, hogy összeszedte volna a tökeit, és kinyög 3 mondatot, amivel lehet a saját életét is megváltoztatja 180 fokkal és jó irányba. Ha meg nem, akkor nem kell rajta vívódni. Szemben ugye Nikivel, akinek meg mi belső vívódása lehetett, mert ugye ezt úgy képzeljétek el, hogy ugye a kívánság hatására ő nem megváltozott, hanem belé került a kívánságos Niki, és belül még ott volt a régi Niki, aki 98%-ban el volt nyomva, tehát hogy ő nem tudtad, hogy ő ott van, meg ilyesmit, viszont az a 2%, amikor előkerült a filmben is, azok brutálisak voltak. Ez a belső vívódás, ez ilyen iszonyat. Tehát néhányszor látjuk csak kitörni az igazi régi énjét, de belül biztos, hogy ez valamilyen szintű harc lehetett neki, kegyetlen, és mindezt azért, mert egy fatökű hülyének bejött, és lúzer volt kezdeményezni. Srácok, kezdeményezetek, nem kell valami svilló hozzá. Szóval, hogy igen, tehát, és akkor másrészt még azért is volt az egész ilyen kemény nekem, hogy jó, most persze picit menjünk el ilyen ezósba, hogy én nem vagyok egyébként ilyen ezós. Azért az ember nem veszik komolyan ezeket a kívánságfűz dolgokat, meg a fekete macska, vagy jó, nyilván vannak ilyen babonák, amik ide-oda beragadnak, de harangszó közben ne indulj el, mert szerencsétlenség, meg a péntek 13, meg az ilyenek, és azért őszintén most kivenné, így valahogy önő hibáján kívül csinált ekkora szar, de alapvetően rohadt önző cselekedet volt. Tehát, szóval lényeg az, hogy senki nem veszi komolyan ezt a kívánságfűz dolgot, mert most őszintén kivenné. Így valahol igazából Bear önön hibáján kívül csinált ekkora szart, de alapvetően akkor is rohadt önző volt ez a cselekedet. De ezek után egyébként én eldöntöttem, hogy ilyen nagyon óvatos leszek ezekkel az ezoterikus csumbavambákkal, mert nehogy visszaüssön, mert hát ha valaki, hát én szerintem pontosan úgy tudnám a kívánságomat elmondani, ahogy nagyon nem kéne, hogy el legyen mondva az a kívánság, és szerintem olyan rohadtul visszaütne, hogy az valami eszméletlen. Igazából még annyit szeretnék kiemelni, hogy a filmnek a tónusai, tehát ez az ilyen kicsit sötétes, kicsit érdekes módon amúgy lágy színekkel operál, de mégis amikor kell neki, akkor ideg, de inkább melegebb színekkel operálós. Egyébként talán a mozis az lehet, hogy egy
kicsit világosabb voltam úgy meglepő módon, de az otthoni médiás is egyébként élvezhető. Lényeg az, hogy nagyon jól ki volt találva ez az egész. Tehát nyilván itt látszik az, hogy hát oda kellett figyelni, kicsi volt a lóvé, azt ki kellett fizetni abból, hogy szépen mindenkit, meg mindent, meg okosan kell csinálni dolgokat, és ugye itt jöhettek elő azok az erények, amiket Curry Barker, meg Cooper, sose tudom, talán Tomlinson, a YouTube-os karrierjük alatt találtak ki ezeket az okosságokat, hogy akkor hogy lehet kis pénzből jó dolgokat csinálni, hát ezeket most gyönyörűen lehetett itt alkalmazni, és azóta hát Curry Barkernek, sőt már közben, tehát mikor jött ki a film, addigra már volt 2 szerződése is, egy saját film, meg egy Texasi láncfűrészes remake az A24-nél, és azóta még most rendezett egy Weezer videóklipet is, a CEO-t, tök vicces, nézzétek meg. Szóval ez így mindenkinek így megrúgta a karrierjét szerintem, tehát fölfele rúgta a karrierjét, úgyhogy én nekem nagyon tetszett a film, megmondom őszintén. Most arra várok, hogy ne Amerikából kelljen 4K Blu-ray-t importálnom, hanem valami európai piac is kapja meg úgy, hogy rajta van az angol felirat is, mert megkapta a német piac, csak nincs rajta angol felirat, ha jól láttam, és akkor az lesz a következő, hogy ezt én 4K-ban akarom tudni a polcomon, és hát hajrá, kíváncsi vagyok, hogy mi lesz marad a sikerszéria itt a Curry Barker házatáján. Eddig jók vagyunk, aztán meglátjuk. Én nagyon szurkolok neki, nekem szimpatikus, szerintem is tényleg az egyik legkreatívabb ilyen horror thriller, ami mostanában kijött. Igen, láttam a videókat, hogy már, hogy ezt a jelenetet innen lopta, azt a jelenetet onnan lopta. Hát igen, ugyanezeket az összesítő videókat megnézhettük már Tarantinónál is, meg a többinél. Igazából nem baj az, ha ezek ilyen ihletett, meg csórikált dolgok, hogyha jól vannak összerakva. Alapvetően maga a koncepció egy 100 éves alapú valami, amit már előttek többen is, egész egyszerűen kaptunk ennek egy új interpretációját, és szerintem hatalmas szívvel lett az egész megcsinálva, és ez látszik is rajta, nem hiába a siker, meg a magas bevétel. Szóval igen, végül csak kiesett belőlem az Obsession epizód is, megszállottság, magyarul csak az a baj, ha a megszállottságra rákeresel, akkor előjön a 1982-es talán, vagy valami olyasmi, másik ilyen, ez a címer operáló horror, talán Sam Neill a főszereplő benne, de lehet, hogy már rosszul emlékszem. Szóval ez nem, inkább maradjunk az Obsessionnél, az jobban leszűkíti a keresési kört. Szóval még egyszer, szerintem baromi jó volt, nézzétek, ha még nem láttátok, nem azt mondom erre se, hogy megváltja a világot, de rettenetesen szórakoztató, és rétegelt, és jó volt látni egy ilyen frisset, nem csak valami franchise folytatást, vagy tehát például a Sikoly legutóbbi részét rálocsoltak annyi lóvét, amiből ebből egész franchise kijöhetett volna itt az Obsession táján, vagy Curry Barker munkáiból. Szóval szégyengyalázat, hogy megnézed, hogy miből, ha valaki száll rá időt, energiát, és nem egóból csinálja csak a dolgokat, meg ilyesmi, akkor meg csak muszájból, akkor meg tudod nézni, hogy mit lehet csinálni, és reméljük, hogy ez is lesz túlerőben most már. Szóval köszönjük, hogy meghallgattatok, ha tetszett, iratkozzatok fel, ha még annál is jobban tetszett, akkor osszátok meg, létszi, hogy létezik ez a podcast. Hallgassátok meg a korábbi epizódokat is, jövök folyamatosan mindenféle finomsággal. Nézzetek sok horrort, köszi még egyszer, fröcsögjön, sziasztok!